Minden állatnak van valami kiváló testi adottsága. A majom jól mászik, a béka nagyot ugrik, a gepárd gyors. Az ember csak a gondolkodásával maradt életben. Folyamatosan biztonságra és lustaságra törekszik. Rátelepszik a környezetére ahelyett, hogy együtt élne vele. Az emberiség elkezdi korlátként észlelni az anyagot, amitől az életben maradása függ. És az ember tudata és személyisége egy fénypontba sűrül egy végtelen, üres térben. Az elme fölülkerekedik a természeti folyamatokon, eltűnik az anyag, és vele a múlandóság is. A változatlanságban pedig az idő értelmét veszíti. Képzelt információk szabad sugárzásával szórakoztatják egymást, ezáltal egy gondolkodásbeli energiát termelve. Így közös információfolyosókat hoznak létre, ahol megbizonyosodhatnak a létezésükről. A múló dolgokat felismerve képesek lesznek átélni az időtlenséget.